Minden évben késő ősztől kora tavaszig találkozunk az influenza vírus által okozott, a légutak megbetegedésével járó, széles körben kirobbanó járványokkal. Az influenza vírus megbetegedést láz, orrfolyás, köhögés, fejfájás, rossz közérzet az orr és a légutak nyálkahártyájának a duzzanata jellemez. Az influenza vírusok az egyéb légúti fertőzések kórokozóihoz hasonlóan a köhögéskor, tüsszögéskor és beszéd közben keletkező légúti váladékcseppek révén cseppfertőzéssel terjednek. A klasszikus világjárványok kórokozói közül az influenza vírusok A és B típusai maradtak azok, amelyek változatlanul évről évre a legnagyobb számú megbetegedést okozzák. Az idősek és a krónikus betegségben szenvedők immunrendszere gyengébb, ezért kevésbé tud ellenállni a vírusnak. Ezért nekik életmentő lehet az időben beadott védőoltás. Az influenza-szerű megbetegedéseknek a szezonja van, ami általában minden év 40. hetétől a következő év 20. hetéig tart. Ebben az időszakban, az országban, így Borsod megyében is az influenza-szerű tünetekkel orvoshoz fordulók számát, valamint a betegforgalmat hetente jelentik a házi orvosok. Ez alapján el tudjuk mondani, hogy Borsod megyében az elmúlt héten az egész megyében körülbelül 20 fő fordult orvoshoz influenza-szerű tünetekkel. A megyénkben laborvizsgálattal igazolni még nem tudtuk az influenza vírus jelenlétét. Az országban is csak egyetlen egy személynél tudták kimutatni az influenza A vírusát. Az influenza leghatékonyabb megelőzési módja az influenza elleni védőoltás. Ez a védőoltás Magyarországon 3 komponensű, illetve a külföldön kapható vakcinák is az Egészségügyi Világszervezet által meghatározott vírusokat tartalmazzák. Ahogy említettem, 3 komponensű, benne van a 2009-ben megjelent AH1N1 vírustörzs, benne van egy másik A-típus, a H3N2-es altípus, illetve egy B-vírus törzs van az oltóanyagban. Ezen oltóanyagokat a gyógyszertárban kapható és az állam által térítésmentesen biztosított oltóanyagokat, a felnőtt oltóanyagot 3 év felett tudjuk ajánlani. Csecsemők számára 6 hónap és 35 hónap között pedig direkt az ő részükre készített vakcinák használhatóak fel. Térítésmentes oltóanyagot kaphat 3 év felett minden olyan személy, aki krónikus megbetegedésben szenved, így például a krónikus légzőszervi betegek, szív-keringési rendszerbetegek, anyagcserebetegek, cukorbetegek, immunhiányos állapotban szenvedők, de a súlyosan elhízottak. Ki kell emelni a terheseknek a csoportját, ők a terhességük hetétől függetlenül bármikor megkaphatják az oltóanyagot, így nem csak a saját egészségüket védik, hanem születése után a babát is 6 hónapig az anyai ellenanyagok védik. Kell-e számolni az embereknek a védőoltásnak a mellékhatásaival? A statisztikák bizonyítják, Magyarországon már lassan 40 éve használjuk az influenza elleni védőoltást, amit ugyanaz a gyár gyárt. Nagyon sok tapasztalatunk van, több millió ember került beoltásra. Az oltást követő mellékhatásokat minden évben a házi orvosoknak, illetve a védőoltás beadó orvosoknak, amennyiben előfordul ilyen mellékhatás, kötelező jelenteni. Minden egyes bejelentett mellékhatást kivizsgálunk. Azt tudjuk elmondani, hogy az influenza elleni védőoltásnak Magyarországon nem voltak súlyos mellékhatásai. Ami általában előfordulhat, az az enyhe helyi fájdalom, esetleg bőrpír, ne adj Isten egy kis hőemelkedés. Az influenza elleni oltóanyag mindenkinek ajánlott, de a járványok időszakában helyes táplálkozással, a higiénés szabályok betartásával és a tömegek kerülésével csökkenthető a fertőződés veszélye. A védőoltás beadása után 2 hét alatt fejlődik ki a védettség, ami több hónapig tart. Emellett érdemes az egészséges életmódra is odafigyelni, mert általános tapasztalat, hogy a vitamindús táplálékot fogyasztók nehezebben fertőződnek meg a vírussal, és ha meg is történik a baj, az átlagosnál hamarabban gyógyulnak ki a betegségből.